Innováció, minőség és hatékonyság. Ezen értékek alapján szolgáljuk ki ügyfeleinket az egyedi szoftverfejlesztések terén, kiváló megoldásokat nyújtva közép- és nagyvállalatok számára. Szorosan együttműködünk ügyfeleinkkel, hogy megértsük egyedi igényeiket, a tervezéstől kezdve, a fejlesztésen át, egészen a tesztelésig és a projektmenedzsmentig, a folyamat minden lépésében részt veszünk. Cégünk elsődleges célja, hogy ügyfeleink számára olyan szoftvereket fejlesszen, amelyek rugalmasak és könnyen skálázhatók, hogy a fejlődő üzleti igényekhez könnyen alkalmazkodjanak, a vállalati növekedéssel párhuzamosan bővíthetők, más rendszerekkel összekapcsolhatók legyenek. Célunk, hogy olyan megoldásokat kínáljunk, amelyek elősegítik vállalkozása növekedését és fejlődését a humán informatika területén. Ha egyedi szoftverfejlesztési projekttel kapcsolatos kérdései vannak, vagy szeretné egyeztetni vállalati igényeit, keresse az Elsoft Zrt-t.